Jöjjetek, boruljunk le, hajoljunk meg, essünk térdealkotónk az Úr előtt. Mert ő a mi Istenünk, mi pedig legelőjének népe, kezében lévő nyáj vagyunk. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól a Szentlélek közösségében. Ámen. Kedves testvérek, halljátok Istennek igéjét úgy, amint írva található Pál apostolnak a Galatákhoz írott levelében. A Galata levél első részének a 6. versétől egészen a rész végéig olvasom Istennek igéjét. Csodálkozom, hogy attól a Krisztus kegyelme által elhívott titeket ilyen hamar más evangéliumhoz pártoltok, pedig nincsen más evangélium. De egyesek megzavartak titeket, és el akarják ferdíteni Krisztus evangéliumát. De ha még mi magunk, vagy egy mennyből való angyal is hirdetne nektek más evangéliumot azon kívül, amelyet mi hirdetünk, átkozott legyen. Amint már korábban is megmondtuk, most ismét mondom, ha valaki nektek más evangéliumot hirdet azon kívül, amelyet elfogadtatok, átkozott legyen. Most tehát az embereket akarom meggyőzni, vagy Istent? Vagy az embereknek igyekszem tetszeni? Ha még mindig embereknek akarnék tetszeni, nem volnék Krisztus szolgája. Tudtotokra adom, testvéreim, hogy az evangélium, amelyet én hirdettem, nem embertől való, mert én nem embertől vettem, nem is tanítottak rá, hanem Jézus Krisztus kinyilatkoztatásából kaptam. Mert hallottátok, hogyan éltem egykor a zsidóság körében, hogy féktelenül üldöztem az Isten egyházát, és pusztítottam azt. És a zsidó hithűségben sok kortársamat felülmúltam népem körében, mint hogy fölöttébb buzgó rajongója voltam atyáim hagyományainak. De amikor úgy tetszett annak, aki engem anyám méhétől fogva kiválasztott, és kegyelm által elhívott, hogy kinyilatkoztassa fiát én bennem, hogy hirdessem őt a népek között, nem tanácskoztam testtel és vérrel. Nem is mentem fel Jeruzsálembe azokhoz, akik előttem lettek apostolokká, hanem azonnal elmentem Arábiába, azután ismét visszatértem Damaszkuszba. Majd 3 esztendő múlva felmentem Jeruzsálembe, hogy meglátogassam Kéfást, és nála maradtam 15 napig. De az apostolok közül nem láttam más, csak Jakabot, az Úr testvérét. Amit pedig nektek írok, íme Isten színe előtt mondom, hogy nem hazugság. Azután elmentem Szíria és Kilikia vidékére. Júdea keresztény gyülekezetei azonban személy szerint nem ismertek engem. Csupán azt hallották, aki egykor üldözött minket, most hirdetti azt a hitet, amelyet valamikor pusztított, és dicsőítették én értem Istent. Csupán azt hallották, aki egykor üldözött minket, most hirdeti azt a hitet, amelyet valamikor pusztított, és dicsőítették én értem Istent. Ámen. Boldogok, akik nem csak hallgatják, hanem szívükbe zárva meg is tartják Istenünk igéjét, hogy általa sok és áldott gyümölcsöt teremjenek az ő nagy nevének dicsőségére. Gyertek, testvérek, imádkozzunk! Most mi is, Urunk, dicsőíteni szeretnénk azokért az emberekért, akik valaha nem voltak a tieid, de a tieddé lettek. Akár a saját magunk életéért is dicsőítünk téged, hiszen megismerhettünk téged, ránk találtál a magunk bűneibe, és élettel ajándékoztál meg. Dicsőíteni szeretnénk azokért, akik belenőttek, Urunk, a te hitedbe, és aztán egyszer kimondták az életükben, hogy téged szeretnek a legjobban, drága Jézusunk, és téged követnek. Azokért is dicsőni szeretnénk téged, akik a nagy mélységekből jöttek, akik sokszor kiégve, elpazarolva életük javát jöttek hozzád, hogy könyörülj rajtuk, és te kegyelmes és irgalmas voltál, rájuk tekintettél, és megmentetted őket. Dicsérünk értük is. Dicsérünk a kicsikért, akik már pici gyermekkorukban igent mondtak neked, és dicsérünk az idősekért, akik idős korukban a saját vallásosságukból tértek meg, és kaptak új életet, eleven kegyelmet tőled. Dicsérünk minden újjászületett emberért, minden hívőért, minden keresztényért, akik vallást tesznek rólad, és akik nem nézik az embereket, hanem egyszerűen látnak téged, Jézus, úgy, ahogy vagy a magad dicsőségében, a magad nagyszerűségében, és áldanak téged mindazért, amit tettél az életükben. Mi sem teszünk mást, és bekapcsolódunk ebbe a dicséretbe, itt a földön azokkal együtt, akik a mennyben vannak, hogy ez a dicséret ne érjen véget sohasem, hiszen élettel ajándékoztál meg bennünket. Köszönjük ezt neked. Köszönjük így a gyülekezet közösségében is, hogy most
ünnepelhetünk és ünnepelhetünk téged, mint valóságos Istent. Urunk, sokszor hallunk dolgokat, jönnek, kísértenek bennünket tanítások és annyiféle gondolat, amely el tudja vinni a szívünket tőled. Ha nem ismernénk téged, akkor nagyon könnyen csalhatnának meg bennünket. Ezért nem csak azért vagyunk hálásak ma, Urunk, hogy dicsérhetünk az újjászületett életekért és a magunk életért is, hanem azért is, hogy megtartottál abban a hitben, ami a valódi hit, az igaz kereszténység. Nem valami szektás félelemmel kerültünk bele közösségekbe, nem valami könnyed evangéliumban lett részünk, hanem a te valódi szeretetet közlő, de mégis a te dicséretedet hirdető evangéliumodnak lettünk a gyermekei és hirdetői. Köszönjük ezt neked! Köszönjük, hogy nem tévtanítások szele hajt ide-oda, hanem Urunk, a te szavad, a veled való kapcsolat tart meg bennünket. Hálásak vagyunk ezért. És most sem kérünk mást, Urunk, hogy így összegyűltünk, csak azt, hogy a te szavad szóljon ma is. Összeelegyíthetetlenül, olyan valóságosan, amilyen a te igéd. Nem emberi módon, nem emberi gondolatokkal, okos gondolatokkal, nagyotmondásokkal, hanem eleven igazság, Urunk, amit te kijelentettél. Hálásak vagyunk, hogy ez történhet. Nem azért, mert olyan jók vagyunk és olyan nagyszerűen felkészültünk, hanem azért, Istenünk, mert te kijelented magadat. Mert a te lelked munkálkodik, és nem kérünk mást, szólíts meg bennünket. Jöttünk a magunk nyomorúságából, jöttünk a magunk nehézségeiből, jöttünk a kísértésekből, jöttünk az elesettségből, a bűnökből, hogy szólíts meg, Urunk. Jöttünk közömbösen, jöttünk ünnepelni, jöttünk, mert muszáj, annyiféleképpen. Most a te lelkedet kérjük, hogy áradjon ki, és töltsön el bennünket azzal a hatalmas erővel, amely megváltoztatja az életet. Nincsen nagyobb csoda ennél, hadd éljük ezt át. Jézus Krisztusért kérünk, hallgass meg bennünket. Ámen. Halljátok az igét, amely alapján hirdetni fogom közöttetek Isten igéjét, úgy, amint írva található Pál apostol a Korintusokhoz írott második levelének a 11. részében, a 11. rész első 6 versében. Bárcsak elviselnétek tőlem egy kis esztelenséget, sőt, viseljetek el engem is. Mert Isten féltő szeretetével féltelek titeket, mivel eljegyeztelek titeket egy férfiúnak, hogy tiszta szűzként állítsalak benneteket Krisztus elé. Félek azonban, hogy amint a kígyó megcsalta Évát ravasságával, úgy tántorodnak el a ti gondolataitok is Krisztus iránt őszinte és tiszta hűségtől. Mert ha valaki oda megy hozzátok és más Jézust hirdet, nem akit mi hirdettünk, vagy más lelket fogadtok be, nem akit kaptatok, vagy más evangéliumot, nem amelyet elfogadtatok, azt szépen eltűritek. Pedig úgy gondolom, hogy semmivel sem vagyok alávaló legfőbb apostoloknál. Ha az ékes szólásban iskolázatlan vagyok is, az ismeretben nem, és ezt mindig minden tekintetben nyilvánvalóvá tettük előttetek. Ha az ékes szólásban iskolázatlan vagyok is, az ismeretben nem, és ezt mindig minden tekintetben nyilvánvalóvá tettük előttetek. Ámen. Foglaljunk helyet, testvérek! Testvérek, hogyha Pál leveleit olvassuk, akkor egy nagyon fontos dologra nagyon könnyen ráismerhetünk és rájöhetünk, mégpedig az, hogy Pál apostol nagyon személyesre vette mindig a gyülekezetekkel való kapcsolatot. Nem tartotta a távolságot, mondjuk úgy, hogy hát én vagyok az apostol, ti pedig a gyülekezeti tagok, hanem úgy beszélt velük és úgy gondolkodott mindig a gyülekezetekről, mint testvéreiről. Amikor a levelek végére lapozunk, akkor rengeteg embert név szerint szólít meg és név szerint üdvözöl, és ezek a név szerint üdvözlések még inkább megerősítik azt, amikor Pál apostol a gyülekezetekkel beszél, hogy mennyire személyes kapcsolat volt a tanítványai, a gyülekezetek és ő közötte. Nem kertelt, nem beszélt félre, sokszor személyesen szólít meg embereket a levélben, és ebben mindig benne van az az atyai féltés, ami akár itt ebben a korintusi levélben is megszólal, hogy hát dolgoztam értetek, odaállítottalak titeket, mint tiszta szüzet Krisztus elé, féltelek, hogy mi lesz belőletek. És ez a féltés és ez a szeretet újra és újra megszólal. Néha nem olyan egyszerűen és nem olyan
csendes hangon, mint itt a korintusi levélben, hanem néha olyan kemény hangon, mint a Galatákhoz írott levélben, amit olvasunk is mostanában, hogy nagyon határozottan és nagyon erőteljesen inti és feddi őket, hogy lehet ilyen esztelen ez a közösség például. Esztelen Galaták. Tehát, hogy nem mindig csendben, hanem úgy, mint egy apa. Úgy, mint egy nagyon közel lévő apa, aki szinte név szerint ismeri a maga tanítványait, és név szerint félti őket, hogy mi lesz velük. Ezt olvassuk itt is, és ezt olvassuk nagyon sokszor a levelekben. És azt hiszem, hogy ebben van Pál apostolnak az ereje, hogy úgy tudta megszólítani az embereket, hogy nem távolságot tartott. A távolságtartás az mindig egy veszélyes dolog, mert a távolságtartásban mindig benne van az, hogy egy ilyen titkot, egy ilyen kis tüneményt tartok fenn magamról, amit nagyon sok lelkész egyébként megtesz, és nem akarom kritizálni őket, de ez így van, hogy eltolom magamtól, hogy azért ne nézzetek be az életembe. Hogy lássátok, hogy azért én több vagyok, többet tudok. Nekem sok mindenem van, amit ti nektek nincs meg. És ez a távolságtartás sokszor igazából egy rideg falat jelent gyülekezet és gyülekezet vezetője között. Na, Pál apostolnál ezt nem látjuk. Nem azt látjuk, hogy nagyon egyértelműen beszél a gyengeségeiről, nagyon egyértelműen beszél arról, hogy milyen körülmények között hirdeti sokszor az evangéliumot azoknak, akik hirdeti. Pont a Galatákról olvassuk azt, hogy testi gyengeségemben. És annyi mindenről beszél, beszámol, hogy hol akadályoztatott, hogy milyen betegség, hogy mennyien üldözték, hogy milyen bajok vették körül, hogy kikkel gyűlt meg a baja. És ez egy nagyon komoly alap volt arra, hogy Krisztus evangéliumát átadja ezeknek az embereknek. Úgymond személyes tapasztalatból tapasztalhatták és érezhették meg, hogy milyen Krisztust követni. Hogy még csak véletlenül se egy ilyen magasztos látás legyen, hogy én soha nem leszek olyan, mint ő. Ez nyilvánuljon meg a gyülekezet tagokban. Egy ilyen misztikum, hogy én soha nem leszek olyan, mint ő, mert hát ő mennyire tudja és ismer az Urat. Hanem a gyengeségei pont arra világítottak rá újra és újra Pál apostolnál, hogy hát ez ugyanolyan ember, mint mi. Ugyanonnan jön. Beszél arról, hogy hogyan üldözte a Krisztus egyházát, hogy milyen indulatok voltak, hogy mennyire ragaszkodott a hagyományokhoz, azt mondja ugye rajongásig. A hagyományok voltak a mindene, a vallás, a zsidóság. És hogy Isten hogy emelte ebből ki? Aztán hogy lendítette be? Tehát személyes kapcsolat. És a személyes kapcsolatban ott van az a bizonyos féltés, ami itt is megszólal. És én ebből a féltésből adódóan szeretnék egy kicsit erről beszélni. Mert Isten féltő szeretetével olvassuk itt, féltelek titeket. Isten féltő szeretetével féltelek titeket. Egy aggodalom, egy félelem, amiről Pál egyértelműen beszél. Mitől félt Pál? Attól félt Pál, hogy azok az emberek, akik elindultak az Isten útján, akik meghallották az evangéliumot, akik egyértelműen megtértek az Úr Jézus Krisztushoz, azokat valakik elcsábítják, eltántorítják, rossz útra vezetik. És nem elsősorban egy erkölcstelen, vagy éppen egy törvénytelen, egy bűnökben lévő útra mondhatnánk így, hanem igazából az evangélium igazságától, a valódi Jézus Krisztustól valami mondva csinált, valami elképzelt, valami az evangéliumtól, majd nem nagyban, de éppen elég annyira eltérő módon hisznek majd, ami majd nem azt az üdvösséget jelenti számukra, ami a valóság. És azért jó, hogy ma ezzel foglalkozunk, testvérek, mert én ezt nagyon sokszor látom a gyülekezetekben és látom a hívő emberekben. Hogy alapvetően, ami meghatározza sokszor az evangéliumhoz és a hithez való ragaszkodást, az emberi tekintély, és nem pedig a józanész, és nem pedig a tudás és az ismeret az evangéliumról. Nem a hithez való ragaszkodás, a hit szabályához való ragaszkodás. Én azt gondolom, így már a 21. századra el kellett volna jusson Isten református népe ahhoz, hogy önálló hite van. De sokszor azt kell tapasztaljam, hogy sajnos számít az, hogy ki mondja. És ha ő mondja, akkor biztos igaza van. De ez nem így van. Hogy tekintély alá vetjük a hitünket, és ez a tekintély nem a Szentírás, nem az Isten lelke, hanem a tekintély valaki, aki esetleg képzett ember, mondjuk egy lelkész.
Ha a lelkész úgy mondta, akkor biztos úgy van. Akkor annak úgy kell lennie, mert az Szentírás. És ha ő evangéliumot hirdet, és ha ő így tanítja, akkor az úgy van. És sajnos pont emiatt, mert még mindig tekintély elvű valamilyen szinten a gyülekezeti élet, és még mindig sokszor a lelkész a központja ennek az egésznek, nem tesszük oda a Szentírásnak a tekintélye alá, hogy mit mond a lelkész. És nem tesszük oda a hitvallásunk tekintélye alá, hogy mit mond a lelkész. Vagy mit mondanak a régi hívők. És a régi hívők lehet, hogy butaságot beszélnek. És mondok erre egy példát, vagyis 2 lesz belőle. Az egyik ilyen példa még fiatal koromban történt. Volt ilyen is, hogy egy presbiternek megtért a lánya. Milyen jó dolog, és örültem, mert korosztályon beli volt a kislány. Mi együtt tértünk annak idején meg, és elkezdtünk együtt összejárni szövetségi órákra, tanulmányozni az igét, hogy valahogy Isten megtartson bennünket, hiszen akkoriban egy lelkészre több gyülekezet jutott, nem tudott velünk foglalkozni. Az apuka tekintélyes presbiterre volt a gyülekezetnek, ahogy nálunk mondták, a 20-as tanácsnak. És hogy egyre komolyan vette ez a kislány az Isten igéjét, hát félt az apuka, hogy hát nem fogják férhez adni, hát ez nem jár sehova, nem jár se szórakozni, se ilyen, se olyan, tiszta életet él, hát mi lesz ezzel a lánnyal? És leült vele beszélgetni. És azt mondta ennek a lánynak, hogy kislányom, akármit fogsz tenni, mi ugyanúgy bűnösök maradunk, mi bűnben születtünk, bűnben fogunk meghalni, felesleges ez a vallásos dolog. Presbiter. És mivel nagy tekintélyű ember volt, és az apának a szava nem csak abban nyilvánult meg, hogy elbeszélgetett velem, többet nem engedte közösségbe, az a kislány elég nehéz dolgokon ment keresztül aztán egész életében, mert elhagyta az Urat végül is. Mert hitt annak, hogy nem kell ezt olyan komolyan venni. Ez az egyik. Mert a tekintély meghatározta az igét, és meghatározta az evangéliumot. A másik nem olyan rég történt meg, amikor igét hirdettem, és utána egy tekintélyes ember kommentálta az egészet. Az evangéliumról beszéltem, és arról beszéltem, hogy az evangélium azt jelenti, hogy te semmit nem vagy képes tenni azért, hogy üdvösséged legyen. Krisztus mindent megtett. A tekintélyes ember kiállt, és azt mondta, mint ahogy egy püspök mondta annak idején, azért az 1% rajtunk múlik. Na ez herezis, ez tévtanítás. Mert ha van 1% az embernek arra, hogy megmentse önmagát, akkor Krisztus hiába halt meg. És mivel tekintéllyel az emberek hisznek az ilyen embereknek, és hisznek annak, amit mondanak, pedig ez más Jézus, ez más evangélium, ez más lélek. És ez rettentesen szomorú, mert mi emberek hiszünk ennek. Hiszünk a tekintélyeknek. Még ha butaságot beszélnek is, még ha Szentírással, az evangéliummal, az Isten igéjével szemben alkotnak is véleményt, akkor is. Hát ő mondta, biztos igaza van, mégis ő a tanult ember. Olyan nagy szükség lenne újra azokra a józaneszű paraszti emberekre, akik régen az evangéliumon nőttek fel, és naponta olvasták, és bizony tudták, hogy mikor beszél hülyeséget a pap. És mikor mondja az evangéliumot. Olyan nagy szükség lenne, hogyha református emberek valóban hitvalló emberek lennének, akik tudják, mi az evangélium, akik tudják, hogy kicsoda Jézus Krisztus, akik nem csak hallomásból, meg tanításokból ismerik az Úr Jézus Krisztust, hanem miből? Személyes kapcsolatból. Akik naponta követik az Urat, akik az életüket átadták, és nem lehet megvezetni őket, mert ismerem az Urat. Ahogy Jézus mondta, az én juhaim hallják az én hangomat, és ismerik az én szómat. Azokat nem lehet megvezetni. Azért merek erről beszélni, testvérék, még hogyha sokan hallják is ezt ma, mert nincsen tanfegyelem a református egyházban. Mindenki azt mond, amit akar, és mindenki úgy tanít, ahogy akar. Ezért elfél a teljes mértékben herezis is, a tévtanítás, a könnyed evangélium, a siker evangélium. Elfér az is, hogy szeress csak Jézus, és minden rendben lesz, meg elfér, hogy bárhogyan élhetsz. Nem jelent semmit. Ezért landolnak nálunk sokszor olyan emberek is, híres emberek, akik minden más gyülekezetből kizáratnak, de nálunk hát úgyis eltűrdek mindent, hát mindent tanítanak itt, hát nem mindegy.
És akkor csodálkozunk azon, hogy úgy állunk, ahogy állunk. Kedves testvérek, Pál nem véletlenül félti az emberek, és én se féltem véletlenül sokszor az embereket. Magam is tapasztaltam már, magam is láttam már, hogy emberek, akikkel életemben foglalkoztam, akiket vezettem Krisztushoz, akiket így, ahogy mondom, itt Pál is mondja, tiszta szűzként állítottam oda Krisztus elé. Ez mit jelent? Nem azt jelenti, hogy erkölcsileg tiszták voltak, hanem úgy, hogy Krisztus volt az első, aki az igét mondhatta nekik, és Krisztussal való kapcsolatban senki nem zavarta meg őket. Ő volt az első, aki megérinthette őket. Aztán jöttek emberek, mondták a magukét, és könnyen az evangéliumtól eltértek. Pedig nekünk, ami megtartatást jelent, az az, hogy Krisztus egyszer s mindenkorra meghalt értünk. Krisztus szenvedett a bűntelen, a bűnösökért, hogy örök életet nyerjünk. És ha én ebben nem hiszek, ha ez bármit is hozzáteszek, vagy ebből bármit is elveszek, az legyen átkozott egyébként, de alapvetően nem fog üdvözülni az ember. Mert minden Krisztuson múlik. Nem csak harsogni kell, hogy egyedül Isten, egyedül Krisztus, egyedül az ige, egyedül a kegyelem, hanem ebben ott kell lenni valóságosan az igére építkezve. Ezért, kedves testvérek, most azt szeretném kérni tőletek, mint ahogy Pál itt ezt elmondja, hogy ne engedjétek, hogy más érintsen titeket, csak Krisztus. Ne engedjétek, hogy más tanítson titeket, csak Krisztus. Ne engedjétek, hogy bármilyen más dolog, ami Krisztuson kívüli, formálja az életeteket. Mert ha formálni fogja, az deformálás lesz. És az nem valódi formálás, amiben az új ember, a Krisztus kialakul, hanem valami más, valami torz képe a Krisztusnak, aki nem a valódi. Félek azonban, azt mondja. És ez benne van a világban, és benne van az egyházban, és benne van abban a közegben, amiben élünk, hogy ahogy Ádám és Évát megkísértette a kígyó, úgy bennünket is, a gondolatainkat is, Krisztustól nagyon könnyen elviszi valami. Miért? Maga Pál mondja egy másik helyen. Mert viszket a fülünk. Mi olyat szeretnénk hallani, ami nekünk jó, ami nekünk kényelmes, ami belefér az életünkbe, amiben nem kell feladni önmagunkat, amiben nem kell követni Jézust, hanem úgy a magunk módján élhetjük a hitünket. Nagyon sok ilyen magunk módján hívő ember van. Imádkozok én otthon is. Én hiszek hogy ne hinnék, tiszteletes úr? Hát hiszek. Azt nem tudom, hogy miben, de valamiben hiszek Istenben, meg ilyeneket mondunk, ugye? De hogy konkrétan miben, meg az hogyan hat az én életemre, azt már nem nagyon tudjuk. Mindig vannak ilyen mondatok és ilyen kifogások. És ilyen talajon az ördög aztán vet és kísért. Az ilyen talajon az ördög vet és kísért. Hát hogy ne félne? Hogy ne lenne féltő szeretet Pálban? Hogy ne félteni azokat az embereket, akik még úgymond csecsemőként ott vannak a hitben, és még alig tudják, hogy mi lenne az, ami a hitben lenne jó, és mi lenne az, ami valóság, mi az, ami tényleg tiszta. Hogy ne féltenénk? Hogy ne félteném a gyülekezetet? Hogy ne lenne bennem féltés mindig újra és újra, amikor új hívők lesznek a gyülekezetben, amikor fiatalok indulnak el az úton, és aztán mennek ide-oda tanulni, és aztán ki tudja, mivel találkoznak, mit tanítanak nekik, mit mondanak nekik. Már magam is hallottam, hogy hát nem kell azt olyan komolyan venni. Én még konzervatív vagyok, ő meg már kicsit lazában vesz a dolgokat, pedig én magam sem vagyok annyira konzervatív, mint ahogy régiek voltak. Tehát, hogy rögtön lazítunk, rögtön könnyítünk, mert az a jó, ami belefér az életembe. De nem biztos, hogy belefér Krisztusba. Valaki úgy fogalmazott egyszer, hogy a Bibliából mindent lehet igazolni. Tehát a te életedet te tudod igazolni a Bibliából. Hogy azért élsz így, azért döntöttél így, azért gondolkodsz így, és szerzel hozzá egy igét. Csak a Biblia nem mindent igazol. Krisztus nem mindent igazol. Elindultál a Krisztusban, és most hol vagy? Döntöttél az Úr Jézus Krisztus mellett, és most hol vagy? Az evangélium hogy formálja a szívedet? Vagy mindig csak azt hallod meg, ami neked tetszik? Kemény beszéd, ez ki tudja ezt meghallgatni, hogy Jézusnak mondták annak idején a tanítványai? Ezért sokan otthagyták. Senkit nem tartott vissza.
Tudjátok, mit mond? Még a tanítványoknak is. Ti is el akartok menni? Ti is el akartok menni? És ha azt mondták volna a tanítványok, hogy igen, mi is, akkor Jézus nem ment volna utánuk. Miért? Mert a gazdag ifjú után sem ment. Pedig csak egy kifogás volt az életébe a gazdag ifjúnak. Mi volt az? Add el minden vagyonodat, osszd szét a szegényeknek, és kövess engem, és kincsed lesz a mennyben. Na hát erre elszomorodva elment. Mert nem azt hallotta, amit hallani akart. Testvérem, el is fog menni az az ember, aki nem azt akarja hallani, ami az igazság. Az fog keresni olyan tanítókat, ami szépen mondja. De a szép beszéd nem mindig igazság, és az igaz beszéd nem mindig szép beszéd. Hanem az evangélium, amely megformálja és átformálja a szívünket, az a lényeges beszéd. A Krisztusról szóló evangélium. És ha nem ezt hallod, akkor az életed nincs jó úton. És itt felsorol néhány dolgot Pál, amitől félti ezeket a gyülekezeti tagokat. Azt mondja, más Jézus hirdet. Más Jézust hirdet. Hát hogy lehet más Jézust hirdetni? Gondolkodtunk ezen? Én nagyon sokszor találkoztam azzal, testvérek, hogy ha valaki már a Bibliából beszél, akkor azt már elfogadjuk. Sokszor ezzel igazoljuk a Jehova tanúit, ezért engedünk be a házunkba Jehova tanúit. Hogy hát ő is a Bibliából beszél, hát hogyne, ugyanazt mondja, nem? Meg ugye ennek a módján mondják azt is, hogy hát ugyanaz az Isten, egy Isten van, hát mindenki ugyanazt imádja, nem testvérek? Nem. Attól, hogy különböző felekezetek, az nem biztos, hogy egy Isten. Még ha kereszténynek mondja is magát, és ezt merem kimondani. Mert ha egy a közben járó Isten és emberek között, egy a keresség, egy a lélek, akkor nincs más. Ezt mondja az ige. És ha van más, akkor már nem ugyanaz az út. Akkor már nem ugyanaz az Isten. Más Jézus. Ennek a Jézusnak, akit mi hirdetünk, ő az egyetlen utunk. Nincs más. Ő kizárólagos vőlegényünk. Ő nem tűr el mást. Vagy ő az egyetlen uram és királyom, és ő az én uram. Vagy nem fog belemenni egy játékba. Márpedig ma olyan Jézust hirdetnek, aki mindent elnéz. Nagyon szeret téged. Nem kell komolyan venni az igét. Nem kell komolyan venni az erkölcsi törvényeket. Nem kell komolyan venni a szolgálatot. Nem kell komolyan venni az egyházat. Semmit nem kell komolyan venni. Ez a Jézus, ez úgyis annyira szeret bennünket, hogy azt csinálhatunk, amit akarunk. Hát ez nem a valódi Jézus. Jézus szeretete átformál. Jézus szeretete nem hagy bennünket abban az állapotban, amiben vagyunk. Erigy el, s többé ne vétkezz. Elfogadj bennünket bűnösen, de azt mondja, tovább nem mehetsz így az úton. Megismertél engem. Ez a Jézus elenged embereket. Ez a Jézus kitakarítja a templomot, hogyha úgy kell. Ez a Jézus úgy beszél a farizeusokkal, mint kígyókkal. Ez a Jézus azt mondja, hogy jaj nektek képmutató farizeusok, olyanok vagytok, mint a meszelt sírok. Nem kedveskedik nekik. Kívül gyönyörű fehérek, belül meg tele ocsmánysággal. Ez a Jézus. Ezt ha most mondaná, hogy így szembesít, hogy képmutatók vagytok, megsértődnénk. Hogy mer belemenni a mi életünkbe? Ez a Jézus belefér a mi látásunkba? Ennek a Jézusnak nincs szüksége Máriára, ennek a Jézusnak nincs szüksége szentekre, ennek a Jézusnak nincs szüksége semmi segítségre ahhoz, hogy meghalljon értem. Ő ment egyedül fel a keresztre értem. Ő egyedül az én közbenjárom. Ő egyedül uralkodik mindenek felett, és ő egyedül minden, aki előtt majd minden térd meg fog hajolni. Mennyieké és földieké. Ő egyedül mondhatja azt, hogy ma még velem leszel a paradicsomban, senki más nem mondhatja. Senki más. Egyedül ő. Ő az Úr mindenek felett. Az én életem felett is.
És az ő lelke ismeri őt. És ezt a lelket kapták annak idején Korintusban. A szent lelket, aki által nem mondhatunk más, csak hogy ő az Úr. Ugye, hogy mondja János apostol? Hogyha valaki azt mondja, hogy Jézus nem Úr, azaz nem ő az Isten, akkor az más lélek, az az Antikrisztus lelke. Ha valaki nem vallja Jézus Krisztus Úrnak, azaz testben eljött Istennek, az az Antikrisztus lelke, ha csak egy jó ember, ha csak Buddha reinkarnáció, annyi Jézust mondanak, akkor nem az lélek van bennünk. Ha a lélek nem szüli meg bennünk, és nem termi meg a gyümölcsöket, akkor nem az a lélek van bennünk, hanem valami van bennünk. De éppen nem a fiúság lelke, aki mindennél jobban ragaszkodik Jézushoz, és akinek egy gondolata van, csak az, hogy Jézus Krisztus. És aki más evangéliumot. Mi az evangélium? Ez egy nagyon nagy kérdés. Sokszor felteszem a gyülekezetnek, és sokszor próbáljuk megválaszolni. Néha olyan jó lenne, hogyha tudnánk. Az az érdekesség ennek, hogy nagyon egyszerű az evangélium. Az evangélium az, ahogy elmondja a Szentírás is, hogy ő Isten formájában lévén nem tekintette zsákmánynak, hogy egyenlő Istennel, hanem megüresítette magát, szolgai formát vett fel, hozzánk hasonlóan élt, magatartásában is embernek bizonyult, egészen megalázta magát a keresztfáig, és aztán onnan felmagasztalt őt az Isten. Azaz Jézus Krisztus meghalt értünk. Ez a rövid evangélium. Nincs más. Ennek lehet milliónyi megfogalmazása. Ennek lehet rengetegféle vetülete. De nincs más evangélium. Krisztus meghalt értünk. Az ártatlan, a szent bűnné lett értünk. Mert bűnné tette az Atya őt. Azért, hogy nekünk üdvösségünk legyen. Ő egyedül. És ezt kell hirdetni ahhoz, hogy Pál mondja, a keresztről szóló beszéd bolondság azoknak, akik elvesznek, de nekünk Istennek ereje. A keresztről szóló beszéd alatt törünk össze. Jut el az ember megtérésre. A Krisztus halálát hirdetve jutunk el oda, hogy én tettem ezt. És ha én tettem ezt, bocsáss meg nekem. És szabadíts meg. És jön a szabadítás. És tapasztalja az ember, ahogy Pál mondja a római levélben, nincs már többé semmiféle kárhoztató ítélet azokkal szemben, akik Krisztus Jézusban vannak. Az evangélium ereje felszabadít. Szabad vagyok. És szabadon élem az életemet. Ha ehhez hozzá kell valamit tenni, az nem evangélium. Az nem örömhír. Az örömhírt kihirdetjük. Szabad lehetsz Krisztusban. Ha ehhez hozzátevődik az, ha fogod ezt meg azt tenni, ha eljársz templomba, stb. Sorolhatnánk. Ha hozzá kell tenned magadat, az nem evangélium, hanem az üzlet. Akkor ezt kell még tegyed. Az evangélium az, hogy Krisztus meghalt érted, elvégeztetett, rendben vagy. És ez a szeretet kényszerít bennünket arra, hogy aztán neki éljünk. Nincs más evangélium. Ma hirdetik azt, hogy higgy Krisztusban és gazdag leszel. Higgy Krisztusban és nem lesz semmiféle betegséged. Higgy Krisztusban és akkor ő mindent jól fog csinálni az életedben. Még sokszor nagyon egyszerű emberek is azt mondják, hogy higgy Krisztusban és minden rendben lesz. Ez nem igaz. Ez nem evangélium. Ez hamis. Az evangélium az, higgy benne, és veled lesz a világ végezetéig. Higgy benne, és eljuttat az örök életre. Higgy benne, és megtart téged. Ha a halál árnyékának völgyében járok is, nem félek, mert te velem vagy. Fogok járni a halál árnyékának völgyében. Lesznek betegségek, lesznek bajok, lesz halál. Szembe kell nézzek ezekkel. De velem lesz, ez az evangélium. Velem van, mert meghalt értem, mert szenvedett értem, mert mindennél jobban szeret engem. Ez az evangélium. És mégis ezt az evangéliumot olyan könnyen feladjuk. Feladjuk, mert viszket a fülünk, és mást akarunk hallani, meg szeretünk tenni valamit azért, hogy nekünk legyen valami, meg szeretnénk hallani, hogy minden jó lesz,
Szeretnénk hallani azt, hogy onnantól kezdve, hogy Krisztusé vagy, már semmi bajod nem lesz. Feladjuk az evangéliumot, feladjuk a valódi Krisztust, feladjuk a léleknek a munkáját önmagunkban. Nincs más. Hogy ne féltene bennünket Pál, és hogy ne féltene a saját, hogy ne félteném én is azokat, akikkel foglalkozok nap mint nap. Hogy ne féltenélek titeket, hogy jönnek tévén keresztül, rádión keresztül, szószékeken keresztül, templomokban, meg templomokon kívül, mondják a hülyeséget. És térítik el az igaz hittől azokat, akiket el lehet. Ez utolsó idők, ezt mi tudjuk. Hiszen az utolsó időkben majd olyan proféták támadnak, akik ha lehet, akkor el tudják majd téríteni azokat is, akik ki vannak választva. De lehetetlen Krisztus kezéből kiragadni. Akik a Krisztuséi, azokat Krisztus megtartja. Bár ott van az aggodalom emberként, hogy mi lesz azokkal az emberekkel, a konfirmandusokkal, akik most megkeresztelkednek azokkal, vagy azokkal, akik hallgatták az evangéliumot és megtértek. Mi lesz veletek? Emberként, mint lelkipásztor, ahogy Pál is, aggódhatok, és ez nekem nagyon nagy felszabadítást jelentett, hogy én is aggódhatok. De azért ott van bennem a bizonyosság. Az Úristen, akiket elhívott, azokat megszenteli. Azokat eljuttatja a végső útra, akikben elkezdte a jó munkát, azokban el is végzi. Mert ebben sem én vagyok. Nem én vagyok, aki munkálkodok, hanem ő. A mindenható Isten. Ezért, amikor Pál azt mondja, hogy eljegyeztelek titeket egy fiúnak, hogy tiszta szűzként állítsalak benneteket Krisztus elé, akkor semmi más nem tehetett, mint annak idején egy apa. Fogta a lányát, akit őrzött, és felnevelte, és védett, és azt mondta, eljött a vőlegény. Kivezetem anyám szobájából, vagy a szobánkból, a házunk, és oda teszem a kezét a te kezedbe, a vőlegény kezébe. Onnantól kezdve az én felelősségem, az én gondom valahol megszűnik. Átadtam valakinek, aki majd szeretni fogja a lányomat, aki majd mindennél jobban figyel rá, talán még jobban, mint én, aki meg fog tenni érte mindent, hogy gondoskodjon róla. Ez a mi feladatunk. Ezért semmi más nem teszünk az evangélium hirdetése által, mint megfogjuk a kezeteket, és oda tesszük Krisztus kezébe. És én tudom, hogy ő az igazi vőlegény, és ő szeret benneteket annyira, hogy kiformálódik bennetek majd az ő arca. Mert aki szeretve van, az megszépül. És nincsen nagyobb dolog akkor, amikor Krisztus szeretete ebbe a szépségbe formálja az ő népét. Hogy majd egykor odaállt a maga teljességében és tökéletességében befigye az ő országába. Ezért bár aggódunk, bár félünk, bár kérdések vannak bennünk, de átadtuk a kezeteket. Onnantól kezdve követned kell őt, hozzá tartozol, az már a tiétek, a ti dolgotok. Mi csak imádságban kísérünk benneteket, és igen, kísérünk. És ez a mi feladatunk gyülekezetként is. Kísérni azokat, akiknek a keze már Krisztus kezében van. Tegyük, ne felejtsük el, aggodalmaskodva, féltő szeretettel, mint Isten, de tegyük. Úgyhogy amit tőlünk tellett, azt megtettük. Áldott legyen azért az Úr, hogy tehettük. Ámen. Gyertek testvérek, imádkozzunk. Mindenható édesatyánk az Úr Jézus Krisztusban, olyan szomorú az, hogy amikor a te evangéliumod erőteljesen szól és megszólít embereket, és elindulnak az úton, annyiféle hang van még ezen az úton, amely olyan könnyen el tudja téríteni az embereket az eleven igazságtól. Van belső kényszer a saját fülünk, mert viszket és olyat akarunk hallani, ami nekünk jó, meg ami nekünk szép, meg ami nekünk kényelmes. És valamikor a tekintély, vagy éppen sokan mondanak valamit, a többségnek a véleménye az, amely eltérít bennünket. Nem véletlenül félt Pál, amikor oda tette a korintusiak elé a félelmét, hogy ha majd jönnek és kísértenek és eltántorítanak titeket. Uram, mégis azzal a meggyőződéssel vagyunk itt, hogy hirdetjük az evangéliumot, és akinek megfogod a kezét, azt tudom, hogy vezetni fogod.
Ezért merjük a te kezedbe oda tenni a konfirmandusainkat, a keresztelésre várók felnőtteket. Ezért merjük a te kezedbe tenni azokat, akik mellett ott bábáskodtunk az újjászületésük alkalmával, hogy kiformálódjon bennük a Krisztus, hogy megszüless bennük, Uram, mert mi úgy sem tudunk tenni semmit. Csak atyák vagy éppen bábák vagyunk, akik végignézzük a folyamatot, amiben te cselekszel és hatalmasan munkálkodsz. Tartsd meg ezeket az embereket. A te népedet és a te egyházadat annyiféle vélemény szaggatja darabokra. És valahogy az evangéliumnak az egysége nem mutatkozik meg, holott mindannyian a Szentírásra hivatkozunk, mindannyian abból prédikálunk, mindannyian úgymond elkötelezettjei vagyunk ennek a gyülekezetnek, vagy éppen ennek az egyháznak is, mégis annyiféle módon szól, Uram, a te igéd. Hol hamisan, hol hamiskásan, hol valóságosan, hol kegyetlenül, hol örömmel, hol szeretettel. Arra kérlek, Úr Jézus Krisztus, hogy tarts meg bennünket az evangélium üzenetében. Hadd legyen valóságos az evangélium, felszabadító, nem más Jézus, nem más lélek, nem más evangélium, hanem egész népeden mutatkozzon meg az evangéliumnak a szeretete és az evangélium átformáló ereje, felszabadító ereje. Egyen-egyenként a szívekben is, és egyen-egyenként a gyülekezetekben is. Kérünk téged, mutasd meg magadat ebben is. Forrasz egyé bennünket. Annyi minden szakítja szét, Urunk, gyülekezeteinket. Hadd legyen egység benned, Jézus Krisztusban. Köszönjük neked, hogy most hálát adhatunk azokért, akik elindulnak az úton. Hálát adhatunk azokért, akik hallgatják, Uram, a te igédet. Akiknek rögtön megszólal a lelkük, amikor valami nem úgy van. Akik az igével tudnak odafigyelni minden szóra, és igazságot szűrni, és ami meg emberi, azt meg kiszűrni. Hálásak vagyunk ezekért a gyülekezeti tagokért, és most az egész közösségért is. Maradj velünk, tarts meg bennünket. Tartsd meg népedet itt Magyarországon és a határon túl. Tartsd meg azokat, Uram, akik szenvednek és bajban vannak. Légy a betegeinkkel, a betegágyaknál, ott is az evangélium szóljon, még ha sokszor fájdalmas is, de hadd szólaljon meg az üdvösséget hozó evangélium. Jézus Krisztusért kérünk, maradj velünk, édes Istenünk. Ámen. Gyertek, imádkozzuk együtt az Úrtól tanult imádságot. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tied az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Mert örökkévaló szeretettel szerettelek téged, ezért terjesztettem ki rád irgalmasságomat. Ámen.